Amikor a Tokaj Art and Wine megalakult, és a Bárka Hotel így felfejlődött, akkor mert van egy szimpátia, meg szereti a munkáimat, meg ő mondta is, hogy már egy ideje, hogy jó lenne egy kiállítást csinálni ott a galériába, és akkor jött ez a hoteles dolog, hogy a művészekről elneveznek szobákat, és akkor én ezt így, tehát így örültem neki, mert miért ne? Tehát ez egy jó dolog. Annyival érdekes, ami ebben a szobában most van, ez a két női portré, vagy ilyen fiatal lány portré, hogy ez a technika az az én technikám, viszont a téma egy kicsit éppen változóban volt akkor. Tehát ez tavaly jött egy ötlet, hogy a Mondokon Fesztiválra elmegyek ugye a lányommal, aki most már 14 éves lesz egy hónap múlva, és hát érdekes karakterek voltak, és akkor fotóztam őket, és akkor belőlük csináltam egy pár ilyen portrét. És ez az egyik, ez a gésás, és a másik kettő az ilyen kicsi, tehát nálam ez a 100-150-es méret, van ez a nagy, a standard barakonyi, és van ez a Mona size, azért Mona size, mert a Mona Lisa az 50 4x76 centis, és nekem az a kisméret az 50x70-es, és ez is nyelvfatáblán van, mint a Mona Lisa. Hát ez egy kicsit nem furán hangzik, de tehát az a kisméret, és az két állókép, tehát két portré, és akkor az került a hotelba. Tőlem, mint városképfestőtől. Érdekes, hogy én ugye nem vászonra festek, hanem fára, fatáblára, és ez a technika miatt is van, meg ennek az előképe a gördeszkás múlt a 80-as évekből, mert először gördeszkára festettem, mint többen is, és aztán maradtam ennél a fatáblánál, mert hogy én egy kicsit úgy festek, hogy nem ecsettel, hanem különböző öntapadós fóliára vetítem a képet, kivágom, és akkor ez a fára pont alkalmas, mert a vásznon annyira nem jó, és tehát több réteget helyezek egymásra, és van benne, tehát nem graffiti, nem street art, de van benne street artos effekt, meg hatás, mert ugye azokat a spréket használom, mint a graffitisek. És mindez a fatáblán van, és tehát nem úgy festem, hogy ecsettel, hanem hogy egy réteget felfestek, és akkor utána rákerül a fólia, és akkor arra a vetített kép alapján egy vágás, és akkor utána már a szabadon festem tovább a vágáson. Tehát egy ilyen maszkolós réteg, ami még nem stencil, a stencil igazából az, amikor majd fújok rá, és az a következő lesz. És akkor így szépen összegyűlik egy ilyen 5-6-7-8 réteg is ugye a végére. Tehát ez egy ilyen multi-layering system, így magyarul. Mindig az a kiinduló pont, hogy amikor kiválasztom a nyersanyagot, azt a fotót, amit meg fog festeni, akkor azon olyan fények, vagy olyan fényviszony, vagy fényárnyék viszony legyen, ami már kicsibe is így érdekes, és hát a sprayvel a fényt azt nagyon jól lehet így visszaadni. Tehát úgy, ahogy terjed a fény, a sprayvel a stencilen keresztül ugyanúgy lehet így szórni, amihez nagyon jó ez a graffitis technika. Viszont ezt önmagában kevésnek találom, hanem ehhez ugye van az akrilfestékes aláfestés, és akkor szinte a végén kapja meg a kép a fényeket, csúcsfényeket vagy az árnyékokat. Ha úgy vesszük, a technika ellenére nem vagyok egy ilyen vagány, amit hogy egy olyan street artos gyerek, ez egy jól fésült uri fiús modor, vagy nem is tudom milyen. Tehát, hogy ezeket az eszközöket használom, van benne azért konkrét statementek vannak, tehát amikor kivágom, azok ott nem bizonytalan vonalak, hanem ott ki vannak vágva, meg a spraynél is, és hogy ez egy ilyen lelassított, késleltetett impresszió igazából. Tehát nem egy gesztusfestészet, hanem egy ilyen gondolkodós, ilyen balanszozós a kiszerkesztett, meg a kiszerkesztett intuitív formok között. Tehát ebbe ez az impresszió. Egy ilyen lassított impresszió.
azért érdekes, mert hogy az embereket így meg lehet lepni dolgokkal. Bár ugyanakkor, hogyha mondjuk egy étterembe kiraksz egy Banksyt, vagy egy Chagall-t, akkor lehet, hogy azt hiszik, hogy ez egy print, vagy csak dekoráció. Tehát ez egy ilyen kétélű dolog. Tehát ha valaki belép egy ilyen szobába, nyilván azért leveszi, hogy a falon, meg ugye ez promózva is van, tehát maga a hotelnek olyan az imidzse, hogy tehát ilyen műalkotással van dolga. És ugye ez így jó, mert ha magától, tehát sok embernek előítéletei vannak, hogy ők nem járnak. Azért nem járnak, mert nem értik. Ez furcsa, hogy azt mondják, hogy hát én nem értem, hogy most milyen. Pedig most egyébként pont olyan, hogy elég érthető. Tehát olyan határokban mozog a kortárs művészet, hogy szerintem elég érthető, szürreális, most igazából figurális is nagyon, és tehát értelmezhető, tehát nem az van, hogy egy Málevics nézetet nézünk, és akkor nem tudjuk, hogy mi van rajta, és akkor szégyeljük, hogy nem tudjuk, és akkor inkább nem foglalkozunk vele. De így az embereket így meg lehet így célozni. Nem biztos, hogy rögtön azért, hogy most azt vegyék meg, hanem egyszerűen csak... Meg itt ugye minden szoba arról szól, mert egy ideje a divat a szálloda bizniszben, hogy ilyen hangulatokat közvetítenek az embereknek. Tehát mindegyik szoba más. És akkor mindegyik művésznek így hogy is mondjam, tehát így a karakterével így lehet azonosulni. Ha rögtön nem is, de ezt a gátlást, vagy ezt a blokkot, ezt lehet oldani egy kicsit. Mert az is lehet, hogy van olyan, aki megengedhetné magának, hogy kortársat gyűjt, de amit gyűjt, vagy amit kirak otthon, én látok ismerősöknél erre példát, van olyan ismerősöm, hogy megtehetné, mint amilyen szintet az autóba, vagy a karórába, vagy bármibe magas szintre helyez, és közben pedig egy ilyen afrikai maszk van a nappaliban a falon, tehát, vagy mit tudom én, tehát ez most nem sztereotíp vélemény volt, ez csak úgy jellemző, és akkor nem mer. És akkor egy ilyen hoteles helyzetben lehet, hogy jobban közel kerül hozzá. Szó szerint, mert megmeri nézni. Vagy mit tudom én, hogy így látja, hogy ez nem egy ilyen ördögtől való dolog. Szóval mindenképp jó. Nem biztos, hogy rögtön rohanni fog a galériába képet venni, de egy elgondolkodik. Ez nagyon furcsa, hogy arra rájöttem, hogy tehát a művészetet tényleg komolyan kell venni. Amit olyan értelemben kell komolyan venni, hogy így és nyilván erre rengeteg törekvés is van az üzleti világban, hogy az, hogy a kreativitás, de valakinek megvan a kreativitása, az legyen egy séf, vagy bárki, vagy egy mesterember, az, hogyha megvan, amíg megvan, az természetes. Tehát ez egy ilyen kapott, vagy egy adott dolog. De amikor elvész, esetleg egy baleset miatt, valakinek megsérül a keze, vagy mit tudom, vagy a feje, vagy az agya, vagy bármi. És utána, és ez egy személyes tapasztalat, mert most én átélek egy ilyen helyzetet, ami egy váltáshelyzet, és a saját képeimet nézem, hogy az ember természetesnek veszi, amikor csinál egy baromi jó dolgot, amit aztán később persze ugye visszaigazol a piac, hogy azt meg is veszik, és elkerül valahova. És amikor ez elvész, mondjuk nem örökre, csak pillanatnyilag, vagy elhalványul, akkor viszont iszonyúan hiányzik az, ami természetes volt. És szerintem ma ez a legfontosabb, hogy ezzel kell különbséget tenni, és nem szabad leszólni. Se a zenét, se a művészetet, semmilyen formáját azoknak a dolgoknak, ami a hétköznapi dolgokon, tehát hétköznapiságon túlmutat. Mert különben sem értelme ennek az egész életnek így, tényleg. Tehát ez a Minecraftba lenni, kockába lenni, olyan értelemben, hogy a világ az ennél sokkal kerekebb, vagy ez olyan, mint amikor a fekete-fehér képregény figurák csak álmodni mernek a színes 3D-ről. Tehát hogy szerintem ez egy ilyen dolog, hogy így ezért fontosak ezek.
Mert hogy bármi lehet egy hotelnek a falán. És akkor ez meg így tényleg jó, hogy ez most oltás. És ez lehet, hogy elsőre nem jön le, de le fog.